Népművelőkkel telt meg a Tolnai Kulturális Központ, ugyanis idén itt rendezte meg 38. vándorgyűlését a Magyar Népművelők Egyesülete. Ez egy háromnapos rendezvény. Kedden déltájt értek ide a vendégek, délután megmutattuk nekik Tolna nevezetességeit, illetve a környéket, két érdekes pontját, Faddi mesegalériát, Gerjenbe az új közösségi teret, Mözsön a fazekas versegi, Ferenc fazekas műhelyét, a Német Nemzetiségi Múzeumot, Heimat Múzeumot, sárkányhajozni lehetett. A második napon a résztvevők gyakorlati szakemberek előadásait hallgathatták. Ma pedig itt a Kulturális Központ előadótermében, nagy termében különböző előadók tartanak foglalkozást, és holnap pedig az egyesületi közgyűléssel zárul a rendezvény. A személyes kapcsolatok itt nagyon előtérbe kerülnek, meg lehet ismerni egymást. Mondhatom, hogy kifejezték eddig a vendégeink, hogy csodálatos az intézményünk, remek a környezet, ó, ha nekem ilyen házam volna, és hasonlát mondtuk, hogy azért gondolkodjon egy kicsit, de még egyszer, hogy ilyen háza volna, és hát sokat tudunk erről beszélgetni, illetve hát a foglalkozás előadás is olyan, hogy jó példákat hoz, tehát ki lehet meríteni ebből, és hát a személyes kapcsolatok pedig tovább vihetik ezt a vonalat. Kultúra közvetítő intézmények jelenléte és teljesen a teljesség igénye nélkül megemlíthetjük a közgyűjteményeket. Szakmának vannak ilyen periódikus visszajövetelei, ismerjük a mérnökök vándorgyűlését, az orvosok vándorgyűlését. Ugye a népműlőknek is van egy ilyen rendezvény, amit a Magyar Népműlők Egyesülete szervez minden évben, ahol a szakmában dolgozó kollégákat meghívjuk, és a szakmát érintő kérdésekről hallgatunk előadásokat, szervezünk beszélgetéseket. A 38. alkalommal rendezzük most ezt itt meg, Tolnán, a Tolnai Kultúrális Központ segítségével. Úgy szokott ez történni, hogy az egyes művelődési intézmények kollégái úgy gondolják, hogy ez jó lenne, hogyha egy ilyen rendezvény az ő intézményükben, az ő településekön megvalósulna, és így a tolnaiak is jelentkeztek majd két évvel ezelőtt, hiszen ez még a Covid előtt volt, hogy ők nagyon szívesen lennének házigazdájuk egy ilyen rendezvénynek, és hát elnökség úgy döntött, hogy akkor ez egy jó helyszín lenne, és meg is győződtünk róla valóban, hogy jó a helyszín, és a program is jól, hogy hallatszik a háttérből, éppen egy előadásért most vége. Munka egy az egyben, így nyilván ez az egy fontos kérdés lehet, hogy a kulturális szakembereknek az életét és a kultúra közvetítésnek a módszereit mennyire változtatta meg a digitális világ. Alapvetően ez egy személyes jelenléten alapuló tevékenység, és akkor, amikor meg volt zárva a világ, és nem lehetett közösségekbe járni, nagyon nehéz volt a kultúra közvetítés és a kultúra közvetítők helyzete. Többek között arról is esett ma szó, és esni is fog szó, hogy hogyan oldották meg ezt a problémát a közművelődési szakemberek. Hát ez most éppen folyik, tehát ez egy folyamat, aminek a kellős közepén vagyunk, hogy újra az online világból visszatérjenek az emberek a valóságos közösségekbe. Nem egyik napról a másikra történik meg, ezt parancsolra nem lehet bezárni, világot parancsolra lehet, de az embereket visszacsábítani a közösségek parancsolra nem, de hát ezen dolgozunk most.